Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a szeretett személyetek, vagy hát akkor most az. Egyébként ugye azt szoktam mondani, hogy a személy, akire gondoltak, de most valahogy a szeretett személy jött, úgyhogy most akkor róla beszélünk, hogy mit nem mond el. Mi az, amit ez lesz a mai téma, hogy a szeretett személy, aki lehet, hogy régen volt szeretett, de még most is ott van a szívetekben. A lényeg az, hogy ő ott van valahol a szeretet központ közelében, és valamit nem mer elmondani. Lehet, hogy ő sem tudja, de lehet, hogy csak tőletek fél, hogy mit szólnátok hozzá, úgyhogy erre fogunk rákérdezni. Előtte emlékeztetlek benneteket, hogy még a héten van az 50%-os, tehát a felező hálaakció, úgyhogy nyugodtan használjátok. A családi karmaoldással kapcsolatosan csináltam, ott is van egy ilyen 3 alkalmas bérlet, amit 3 hónapon belül lehet igénybe venni, és nagyon-nagyon kedvező, így a 2 összevonható, mert hogy az is alapban 25%-os kedvezményt tartalmaz, plusz még ez az 50%, tehát így 75% kedvezménnyel tudnátok igénybe venni, úgyhogy azt érdemes megfontolni, mint ahogy a kurzusoknál is. Aki elgondolkodott, vagy akivel már beszéltünk róla, ettől kedvezőbb ajánlat vagy lehetőség biztosan nem fog érkezni tőlem, hogy a kurzusokat ilyen nagyon jó körülmények között tudja megvenni, mert hogy nagyon-nagyon sok minden van benne, amivel tudok segíteni, hogy abban, hogy meginduljatok az önismereten, és utána önállóan tudjatok, mert ezeknek mindnek az a lényege, vagyis én nálam, hogy önállóan tudjatok utána fejlődni. Megértsétek, hogy mi hogy működik, és akkor miután ráláttok, akkor már eszköz is lesz a kezetekben, ahogyan tudjátok önállóan csinálni, tehát ez egy olyan induló befektetés magatokba, amit aztán olyan nagyjá tudtok fejleszteni, akkor a profitot tudtok kivenni, amennyi energiát ti beletesztek magatokból, a párkapcsolatotokból. Én ehhez tudok hozzá segíteni benneteket mind a kettővel, és ez a, amit most nagyon kedvezően tudtok megvenni, és a leírásban ott van az elérhetőség, de most akkor megnézzük, hogy ez a szeretett személy, ha már ezt mondtam, akkor mi az, amit nem mond el? Lássuk, mi az, amit nem mond el ez a személy? Miről beszélne, ha volna mersze? Mit nem mond el? Ez volt az első. Most, mint tudjátok, 3 különböző kártyából szoktam kirakni 3x3 lapot, hogy mit nem mond el ez a szeretett személy. És akkor a harmadik sorban pedig azt szoktam a ki nem mondott szerelmes érzések kártyájából, szoktam 3 lapot odarakni, hogy mi az, amit elmondana, hogyha lehetősége, bátorsága volna. Ezeket akkor sem mondaná el, de ezt a 3, ami most következik, azt viszont elmondaná. És akkor megnézzük ezt, hogy mi az, amit ő elmondana. Jó, hát azt hiszem, hogy ez megint egy olyan
kirakás, ahol meglehetősen összefüggnek a kártyák, és egy kerek történetet mesélnek el, és kezdjük is azzal, hogy a felső sorban ott van a kardokása, bocsánat, a szerencsekerék és a botok hetese. A kardokásza az a megvilágosodás kártyája, idézőjelesen megvilágosodás, amikor valami isteni szikra hatására fény gyúl az agyában, a fejében az embernek is, és akkor azt mondja, hogy ja, hogy ez volt? Ja, hogy ezt én eddig nem láttam. Ó! És akkor így az ember a fejére csap, tehát ez a kardokásza az egy ilyen megvilágosodásszerű, amikor így ráébredünk arra, ami eddig ott volt az orrunk előtt, és nem vettük észre, nem értettük meg, nem tudtuk, hogy mit csináljunk vele. Ez gyakran a tudatszintünkkel is összefüggésben van. Én velem például többször előfordult a múltban, hogy mondtam dolgokat, de egészen más értelmét használtam, vagy egészen másként értelmeztem, és most, amikor így elkezdtem ezen az úton járni, megértettem a valós értelmét, csak akkor nem tudtam, hogy tulajdonképpen arra gondoltam, hiszen nem én mondtam ki, hanem a felettes énem, az őrangyalom, vagy aki segít bennünket az életünkben, tehát a lelkünk mondatta velem, csak nem jutott el így a tudatomig, és nem ismertem fel. Persze, ha akkor jött volna egy ilyen kardokásza pillanat, akkor bizony megértettem volna. Na például, amikor én is elmegyek egy ilyen kurzusra, vagy egy ilyen, most már csak rövidebb képzésekre, akkor nekem is vannak egy ilyen megvilágosodásos pillanat, hogy ja, hogy ez azért van. Hát ezt én nem tudtam. Hát ő van most egy ilyenbe, de azt hiszem, hogy ő meg szégyelli. Szégyelli, hogy erről beszéljen. Mint ahogy azt is szégyelli, hogy a szerencsekereken áll most fordult, és lehetséges, hogy nem az örömteli irányba, most így mondom ezt, hogy az örömteli irányba, mert hogy a botok hetese követi, és a botok hetese az egy ilyen védekezést mutat, látható, hogy 6 bot irányul felé, és ő egyen védekezik a 6 felé irányuló bottal szemben. Ez azért van, mert lehetséges, hogy megtörtént a felismerés, de nem csinált vele semmit. És akkor ez olyan, hogy a sors, vagy az élet, ki minek gondolja, ad egy lehetőséget, és ha mi nem akarunk vele élni, sőt, kifejezetten félretesszük, akkor ő olyan irányba lódítja meg az életkerekét, aminek hatására nekünk muszáj lesz szembenézni azokkal a dolgokkal. És itt a botok hetesénél pontosan ezt csinálja ez a személy, hogy szembenéz a ráirányuló botokkal, a támadókkal, de nem biztos, hogy összefüggésbe hozza, hogy ezek a támadók, ezek a botok, azok ezzel a felismerésnek az eredményei, vagy következményei, vagy hogy amit ott meglátott, azt itt fel tudná használni. Úgy látom az ő esetében, hogy ő nincs ebben ennek tudatában, tehát nem érzi, hogy ez így összefüggnek ezek a dolgok. Ő csak azt érzi pillanatnyilag, hogy mindenki ellene van, az egész világ ellene van, és ő egyedül ott áll védtelenül, és nem tudja, mit csináljon. Azt már rég elfelejtette, hogy neki milyen megvilágosodása volt nem olyan régen, csak a pillanatnyi negatív megtapasztalását látja. És itt megint visszautalok arra a tudatszintre, hogy amikor az ember például elveszít valakit, vagy úgy, hogy meghal, vagy pedig azzal, hogy kilép az életéből,
akkor nem tud semmi másra figyelni, csak a fájdalmára. Csak arra. És amikor ebben az állapotában van, akkor úgy érzi, hogy minden és mindenki őt piszkálja, az őt nem hagyják békén, az ő fájdalmát akarják nehezíteni. Szóval így éli meg az ember olyan abban az állapotában, amit apátiának mondhatunk leginkább, és mindent ennek az apátiának a szemüvegén keresztül vizsgál, tehát még ha valaki kedveskedni szeretne neki, ő nem azt veszi ki belőle, hogy kedveskedni szeretnének, hanem hogy nem hagynak békén. És akkor ez őt zavarja. De mondjuk, hogyha valami csoda folytán egyik pillanatról a másikra ezt az apátikus állapotát fölcserélni egy sokkal szebb tudatszintre, például, most mondok akkor ilyet, hogy egy példát, hogy megvilágítsam. A szeretett kedves úgy dönt, hogy lelép. Azt mondja, vagyis nem is mond semmit, hanem adjő, elment. Nem jelentkezik hetekig, hónapokig. Milyen állapotban szoktatok lenni olyankor, ha már fordult elő veletek ilyen, akkor tudjátok, hogy semmi nem érdekli az embert, hagyják békén. Ő csak azt szeretné, hogy megmondja ez a másik, hogy miért tette ezt vele, meg az élet miért csinálja ezt vele, hogy újra és újra ilyen vacak helyzetbe kerül. Tehát, hogyha ezt így átélitek magatokban most, ezt az emléket, akkor ez az apátia tudatszintje. Amikor hát nem foglalkozunk azzal, semmi mással, csak azzal, hogy ott milyen nagy fájdalmunk van. A munkát is nehezünkre esik olyankor elvégezni, nem is mindig sikerül teljesen jól, ilyenkor gyakran előfordul, hogy ott figyelmeztetnek a munkahelyen is, hogy hát hibáztál már megint, és akkor amikor meg egyszer csak megjelenik a szeretett személy, aki szó nélkül eltűnt, akkor abban a pillanatban kisüt a nap, minden csodás, és akkor úgy jön be az ajtón széles vigyorral, mint hogyha semmi sem történt volna, és akkor mi történik bennetek? Eltűnik az apátia, és a tudatszintetek átalakul ugyanarra a mosolygós, csodás tudatszintre, mint amit ez a csoda lovag, aki bejön az ajtón, bevágtat, és jön a gyönyörűségével. És ez a nagy ellentmondásos, és az a nagy különbség, ahogyan ti meglátjátok akkor a világot, és akkor számotokra is gyönyörű lesz a világ. Amíg ott van az a szeretett személy, vagy még utána is jó ideig, gyönyörű a világ. És akkor van a rózsaszín szemüveg, meg a rózsaszín felhő, hogy jaj, de szép a világ, jaj, de szép ez a függöny, a kép, milyen finom a kaja. Egyébként meg csak úgy tömtétek magatokba, hogy valami legyen már. Szóval, hogy ezzel próbálom így érzékeltetni, hogy ez a különbség a tudatszintünk között. Nagyon-nagyon nagy különbség van, hogy mikor mit veszünk észre, mit hogyan élünk meg, és ez csak annak az egy személynek a hatására történt, de valójában ezt mi magunk is meg tudjuk változtatni. Ez az önmunka, ezért kell az önmunka, hogy ilyen nagy különbség ne legyen bennünk. És ez a személy most ebben a mély apátiás állapotban van, megtehetné, hogy saját magát följebb hozza, hiszen itt megvolt a felismerés, hiszen itt van a kelyhek királynője. Ott van az a személy, aki vár rá, aki valószínűleg ti vagytok, és itt van a kelyhek királya, tehát a két pár, de a kelyhek királynője egyelőre más irányba néz. Azért néz más irányba, mert középen
csak a kelyhek apródja van. Tehát ahogy most viselkedik ez a személy, az egy kelyhek apródja a viselkedési mód, miközben lehetne ő a kelyhek királya, aki meghozhatná a napsugarat például a ti életetekbe is, vagy ti vihetnétek a napsugarat az ő életébe is, ha hagyná, de nem hagyja, mert ő az apátiában van, mert ahhoz, hogy ti oda tudjátok vinni, ahhoz neki onnan ki kellene jönni. De ő még az ajtót is védi, illetve, hogy még a támadások az ajtónál tartják, tehát nem képes arra, hogy kilépjen abból a helyből, arról a helyről, helyzetből, ahova ő magát navigálta, mert ő még csak a kelyhek apródja állapotban van. Ez még ilyen nagyon kezdetleges. Nem azt mondom, hogy az érzelmei kicsik, hanem hogy nincsen meg benne az érzelmi kiteljesedés. Mint egy kelyhek királya, ő uralja az érzelmeit. Ő képes arra, hogy tudja, hogy mikor mit érzek, azt hogy fejezzem ki, hogy mutassam meg a másiknak azt, hogy mi van bennem, mire vágyom. A kelyhek királynője viszont ő pedig gondoskodni tud, ő simogató, ő támogató, érzelmileg nagyon is ott van, de ő sem tud mit kezdeni egy kelyhek apródjával, mert az gyerekként kell kezelni. És a kelyhek királynője képes gyereket gyerekként kezelni, de ez a személy valószínűleg nem gyerek. És akkor ő is a gyereknek így hátat fordít, mert hát lehet, hogy nem gyerekként akarja kezelni az ember a társát, a párját, hanem tényleg társként és párként, de pillanatnyilag ezt még esetleg nem tudja, hogy hogyan tegye, illetve tudná, hogy hogyan tegye, de akkor azzal meg azt kockáztatja, hogy utána meg nem lesz a társa és a párja. És az is lehetséges, hogy például ez a szeretett személy ezzel pontosan tisztában van, csak ezt még nem meri elmondani, hogy ő egyelőre nem tudja, hogy hogyan nőjön fel ebből a kelyhek apródja minőségből egy királlyá. Hiszen annyi egyéb gondja van. Lehetséges, hogy itt a megvilágosodásnál pont erre jött rá, hogy ő még csak gyerekcipőben jár. És akkor itt nagyon szép ez a magyar mondás, hogy gyerekcipőben jár. Nem gyerek vagyok, csak még gyerekcipőben járok. Nem tudtam felhúzni a felnőtt cipőmet. És elképzelhető, hogy egyeseknél ez van, hogy erről nem tud beszélni. Ezt nem tudja még elismerni, hogy ő többet szeretne adni, több szeretne lenni érzelmileg, de nem tudja, hogy kell. És akkor megnézzük, hogy mi az, amiről viszont ő beszélne. Most az első lap következik. És az első lap arról szól, hogy a legrosszabb félelmeim jönnek elő. Lehet, hogy nem mondja el, hogy mitől, de azt el szeretném mondani, hogy olyan helyzetben van, ahol a rémálmok valóságá válnak, és egyszerűen nem tudja, hogy mihez kezdjen. A második lap, második kártya szerint az pedig arról szól, hogy a kapcsolatunk az hát amit az előbb mondtam, hogy a rémálmok jönnek elő belőle. Tehát, hogy ő úgy éli meg az egész helyzetet, hogy még mindig kísérti őt ez a kettőtök kapcsolata, még mindig kísérti az lehetséges, hogy ő az a felismerés, ami történt, hogy ő hogyan viselkedik, hogyan viselkedett esetleg a múltban, és ez az, amit ő valahogyan el szeretne neked mondani, de nem tudja még ezt hogyan tegye meg. És akkor a harmadik lap, az pedig arról szól, hogy ez a
ez az út, ez a lépés, ez a mi igazi utunk. Tehát, hogy amit itt mondtam, hogy milyen nehézségekkel küzd, és hogy a Kelyhek apródjából, hogy ő hogyan lesz Kelyhek királya, na ez a valódi tétje ennek az egésznek, ez a valódi tétje a ti kapcsolatotoknak, hogy képes-e a kedvedért, a kapcsolatotokért, képes-e az apródból egy királlyá változni, képes-e a szerencsekereket, illetve ezt a felismerést, amit már ott megtett, ezt a javára, a saját javára, illetve a kapcsolatotok javára fordítani, ez majd az idő megmondja, de minden esetre erről azért beszélne neked, hogy ugyan rémálmok gyötrik, és még mindig félelmek gyötrik emiatt, de mégis úgy érzi, hogy ez egy életbevágóan fontos utazás, amit ti ketten együtt véghez visztek, és ez a következő lépés, amit most, amin ő éppen dolgozik, az a valódi célja a kettőtök utazásának, a kettőtök találkozásának. És ezt úgy is fogalmazhatnám, hogy tulajdonképpen ez írja le a karmikus feladatoknak hogy mi az a karmikus feladatunk van egymással. Hogy vannak ilyenek, amikor ő neki meg kell küzdeni, itt ezzel kell megküzdeni, hogy hogyan lesz ő belőle király. Mert a királynője itt van, aki egyelőre az éretlen királyfinak, egyelőre apród, vagy aki apród energiában van, annak hátat fordít, mert ő még éretlen, ő még nem méltó társa. De azzal fog válni, és most már látja ő is ezt, hogy ez a valódi kihívás, ez a valódi cél ebben. És azt hiszem nem csak neki, hanem hogyha ilyen kirakás jön ki, akkor ez mindig arról szól, hogy mi magunk is nézzünk magunkba, úgyhogy érdemes nektek is ezen elgondolkodni, hogy mi az, amiben esetleg még úgymond javításra szorul az élet, mi az, amiben például ilyen apátiás energiában vagytok, amit jó lenne felhozni önállóan abba a boldog energiába. Én nagyjából most már így élem, meg a nehézségeket is, meg a mindennapokat is, többnyire, és talán ezt így halljátok is a hangomon, hogy így meg lehet ezt valósítani tök egyedül, és nem kell hozzá úgy külső személy, külső ösztönzés az néha jól jön, vagy támasz, vagy segítség, de egyébként pedig én meggyőződésem, hogy lehet, sőt kell is, mert akkor az adja majd meg a stabilitását, hogy utána nem a másikra támaszkodunk. És ezt szokták mondani, hogy azért kell például egy nőnek önállónak és függetlennek lenni, és nem abban a szingli értelemben, hogy én egyedül is jól el vagyok, hanem abban az értelemben, hogy én egyedül képes vagyok az önálló boldogságra, és megint nem arra a kényeztetés meg a külsőre, hanem a belső önállóságra, a belső függetlenségre, a belső örömre és a belső boldogságra, és ha jön mellém egy társ, akkor teljes energiámat arra tudom fordítani, hogy őt is boldoggá tegyem. Mert én már alapban az vagyok, ő nekem csak a havatortán, ő nekem a plusz, ő az a személy, akitől én még magasabb tudati szintre kerülök. Ha a tudatskálát mondom, akkor alapban mondjuk vagyok egy 300-350-es tudatszinten, és ha megjön a társ, akkor ő engem fölrepít az 500-600-as tudatszintre, ami az emberileg elérhető, általában elérhető legmagasabb szint is.
és az pedig a valódi nagy boldogság, tehát hogy ez a különbség, és nem az apátia 30-as tudatszintje, ahonnan föl kell jönnöm. De szóval, hogy ez a lényeg, ez a függetlenség, egy nő függetlensége, hogy ő önmagában is képes a 300-as tudatszinten boldogan lenni, jól lenni, megküzdeni a nehézségekkel nőként, a férfiak férfiként. Úgyhogy ez az út, ez a mi valódi utunk. Én hiszek benne, hogy erről szól az életünk, hogy mindenki találja meg a valódi útját, a valódi párját, és hogy a valódi feladatait azt megoldja, és ezzel a valódi szeretetet tudjuk átadni azt a világnak, amitől majd, ha egyre többen csináljuk, akkor jobb lesz a világunk minden szempontból, és én ebben hiszek, és remélem, hogy ebben tudok nektek segíteni. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy volt-e, és ebben mi volt esetleg az újdonság számotokra a mai videóban, mi az, amit úgy sikerült átadni, sikerült megérinteni titeket, mert ez nagyon jó visszajelzés az, hogy például milyen példákkal ismertessem, vagy próbáljam megvilágítani hogy úgy megértsétek azt, amit mondani szeretnék, mert nem nagyon sokszor a problémák abban gyökerezik, hogy az egyik mondja, a másik meg nem érti, és nem beszélik meg, és én ilyen interakcióra várok, vagy vágyom abban, hogy megírjátok kommentben, hogy én lássam és szembesüljek azzal, hogy ja, már megint nem jól beszéltem, mert túlságosan más szintről mondtam el a dolgokat, és akkor így, ha megírjátok, akkor azt én nagyon szívesen változtatok a magamon, mert hogy az is belefér. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, és mint mondtam, a leírásban mindenféle olvasnivalót, néznivalót találtok, és ha kérdésetek van, akkor keressetek nyugodtan, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!